Sziasztok! Üdvözöllek titeket a csatornámon, és mivel hogy egyre több videót szeretnék készíteni, és szeretném, hogyha jó minőségű lenne mind a kép, mind a hangfelvétel, így arra jutottam, hogy vásárolok egy mikrofont. És mivel hogy a felszereléseim, a videós felszereléseim jelentős része DJI, így arra gondoltam, hogy akkor a mikrofon is DJI lesz. Úgyhogy tegnapi nap folyamán elmentem a MediaMarktba, és vettem egy DJI Mic Mini mikrofont. Ez jelenleg a MediaMarktban 40.999 forint, tehát 41.000 forint. És most ennek a kicsomagolós videóját szeretném elkészíteni, úgyhogy hát lássuk, hogy mit tartalmaz a doboz. Mert ha nagyon őszinte akarok lenni, akkor tudom, hogy mit tartalmaz, mert rengeteg teszt videót végignéztem róla. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok rá. Hát a DJI-től megszokott minőség, már maga a csomagolás is kifejezetten jól néz ki. És akkor lássuk, hogy mit tartalmaz. Az biztos, hogy kapunk rengeteg matricát, aminek külön örülök. Ó, nagyon jó. Matricák tömkelege. Matrica hátán. Igazán jó fejek, hogy gondolnak egyébként erre is. Nem sok gyártó mondhatja, hogy ilyen apróságokra odafigyel. Na de akkor lássuk a mikrofont. Jól megszokott csomagolási minőség. Egy kis DJI-os szütyőben van benne minden. Kifejezetten jó anyaga van. Különböző kis tárolórekeszek minden egyes kis alkatrészének. Kábel, jack, illetve egy USB-A, ami Y-ba, USB-C-be torkollik. Ő lesz a egyik egysége, nagyon kis gusztusos kis picike, van rajta egy állítógomb, egy bekapcsológomb és egy csiptethető rész. Aztán kapunk hozzá egy kis töltőrészt, ahova a mikrofont tudjuk beleállítani, és elméletileg mágnesesen rácsatlakozik és tölti. Itt lesz a kis mikrofonrész. Nagyon picike, nagyon kis gusztusos. Van hozzá egy mágnes, nagyon erős mágnes. Ebben a pólóra lehet, hogy ruhára lehet csatlakoztatni, illetve csiptethető is. Hát figyeljetek, ekkora a körmöm, ekkora a mikrofon. Tehát nem egy nagy dologról beszélünk. Aztán lássuk, mi van még itt.
van benne két döglött macska, azt hiszem így hívják. Egy ilyen szürke, fehér és egy fekete. Hát ez igazából célfogó. Elméletileg felfogja a szelet és kiszűri a hangját. Illetve van még itt egy picike kis USB-C-s csati. Hát ezt majd megnézzük, hogy hova és mire való. A dióhéjban ennyi a szett. Hát egyébként azt gondolom, hogy nagyon kis gusztusos. Hát ezt kapjuk 40 000 forintért. Ennél jobb áron mikrofont, ráadásul ilyen jó gyártótól szerintem nincs. Úgyhogy hát innentől kezdve a videóim ezzel a mikrofonnal fognak készülni. Úgyhogy remélem, hogy a hangminősége is megfelelő lesz innentől kezdve. A dióhéjban ennyi. Köszönöm, ha megnéztétek. Lájkoljátok, és igyekszek egyre több és jó minőségű tartalmat gyártani. Elég sok dolog van a fejemben, sok terv 2025-ös évre. Úgyhogy tartsatok velem. Sziasztok! És a nap süssön rátok!